Ebben a podcastban épített történeteket mesélünk. Történeteket olyan épületekről és építésekről, amelyek fontos és érdekes dolgokat mesélnek el emberekről is. Hogyan kell például vizet építeni? Mi dolgunk a vízzel, amikor kevés van belőle, vagy amikor sok van belőle? Hogyan kell és hogyan lehet a különféle vizeinkkel úgy együtt élni, hogy tiszteletben tartjuk egymás igényeit, mármint az ember a vízét és a víz az emberét. Miért olyan a Kárpát-medence, mint egy lyukas lavor, és hogyan lehetne ezt a lavort megfoltozni? No és hogyan lesz nagy mélységű műtárgyépítő valaki, aki a mélyépítéssel úgy kezdte az ismerkedést, hogy beleesett egy messzes gödörbe? Dunáról, Tiszáról, Balatonról, Velencei tóról és az egyéb vizeinkkel kapcsolatos szemléletről két olyan szakemberrel beszélgetek most, akiket összeköt a víz iránti szenvedély, egy csomó közös projekt, no és egy hasonló szemlélet arról, hogy hogyan tisztelhetjük meg a vizet azzal, hogy létünk és gazdálkodásunk alapjaként tekintünk rá, és így is bánunk vele. A KÉSZ csoport Magyarország egyik legnagyobb technológia vezérelt építőipari vállalata azért hozta létre az Épített Történetek platformot, hogy közelebbről is megismerjünk jó pár ismerős helyet, jó pár ismerős épületet vagy létesítményt, amire ezúttal nézzünk rá kicsit más szemmel. Vendégeim ABC sorrendben Pappert Attila, a KÉSZ csoport projektigazgatója és üzletágvezetője, illetve a Mahard ügyvezetője, vérbeli mélyépítő, vízépítő, a nagy mélységű műtárgyépítés művésze. Számos olyan teljesen egyedi projekttel a háta mögött, amik építőipari nívódíjat, építési alkotói díjakat is nyertek. És Udut Péter, az Aquaprofit vezérigazgatója, hidrogeológus, vízgazdász, kútkutató, ásványvíz és termálforrás felfedező, vagy épp ivóvíz minőségjavító, aki egy olyan céget képvisel, amelynek a projektje olyan, amelyről a sajtó korábban azt írta, hadd idézzem, hogy követendő mintául szolgálhatna a komplett magyar vízgazdálkodásnak. Sziasztok, köszönöm, hogy itt vagyunk ezen a gyönyörű stopperhajón, erről is fogunk beszélgetni. Ti mind dolgoztatok együtt, mi köt titeket össze, azon kívül, amit eddig elmondtam, hogy kerültetek a vízzel kapcsolatba? Hát kötnjem veled. Hát köszönöm szépen, és Attilával mi most már ide több mint 10 éve megismerkedtünk, vagy találkoztunk, egy közös projekt éppen ez, amit az előbb olvastál, annak hogy idéztél belőle a minősítéséről, annak a projektnek a kapcsán találkoztunk, és azt a projektet tulajdonképpen együtt hoztuk létre Attilával. Attila volt a projektvezetője, ez Magyarország déli részén, a Dél-Dunántúl Ormánságban. Ormánságban. Ez egy 44 települést ölelt magába ez a program, tehát ez egy kifejezetten nagy területi vízgazdálkodási program volt. Na, annak kapcsán lesz szó közös szemléletről, mert ennek van jelentősége. Igen, hát ahogy Péter is említette meg, ahogy kezdted is, ez a közös projekt hozott össze bennünket. Azt gondolom, hogy tényleg egy elég unikális feladat volt, és talán az elsők között volt ilyen vízvisszatartással kapcsolatos projekt, erről majd ugye bővebben is beszélgetünk, de ez tényleg egy olyan munka volt, amiben bele kellett szeretni. Én egyébként is szerelmes vagyok a projektjeimbe egy picit mindig, és ez tényleg egy olyan volt, amit talán azt gondolom, hogy mind kivitelezés, mind tervezési oldalról egy nagyon, nagyon jól sikerült projektként emlegethetünk. Menjünk akkor bele mélyebben. Nézzük meg elsőként Magyarország és a víz kapcsolatát sok irányból. Mennyi van vízből, hogy bánunk a vizeinkkel, milyen eszközök kellenek ahhoz, hogy az ember és a víz kapcsolata formálható legyen, és ami még felmerül. Kezdjük azzal, hogy Magyarország vízben gazdag ország-e? Mindig ezt hallgatjuk. Az. Mondhatom még most is egyébként, ha nagyon röviden akarnék, hogy az. A kérdés az, hogy tudunk-e vele valóban felelősen gazdálkodni. Tehát ami egy kicsit, most ezt kritikusan mondom, és sajnos nem rövid időn belül, 150 évben azért a vízekkel nem a leggondosabban gazdálkodtunk. Értem ez alatt azt, hogy levezettük a vizeket, lecsapoltuk a mocsarakat, amik akkor nagyon jó döntésnek tűntek. Széchenyi korában nyilván az egy fontos dolog volt, hogy szabályozzuk a vizeinket, tudtunk agrárgazdálkodást folytatni, egyebeket, amire Magyarországnak egyébként volt adottsága. Ma már ezt kritikusan nézzük, mai szemmel már ez hibás gondolat volt.
És ezért most nyilván újra valamit tennünk kell, mert az akkori események most tetőződnek. Ez azoknak a hatásait most éljük a napokba is, vagy napjainkba, éveinkbe, és ezekre most komoly beavatkozások, most már mérnöki beavatkozások is szükségesek. Az ember így belegondol, hogy vajon milyen lett volna, hogyha az ember nem azzal kezdi, hogy szabályozza ezeket a folyókat. Én, mint első vízépítési tevékenység talán az emberiségnek, hogy ugye próbálta hajózhatóvá tenni a vizeit, kikötőket épített, úgyhogy ma is ezt csináljuk igazából, de talán többségű itt a tevékenységünk, mert ugye igyekszünk már a vizeket ugye hasznossá is tenni a számunkra. Ez igaz abban, hogy kormányozzuk őket, összegyűjtjük őket, vagy éppen fogyaszthatóvá tesszük az ember számára. Belemegyünk ebbe egyesével, de először nézzük meg, hogy mit jelent az, hogy vízépítés. Mit csináltok, amikor vizeket építetek? Mivel kell azt csinálni? Maga a vízépítés egy ilyen gyűjtőfogalom, mindig úgy gondolom, hogy alapvetően jelent olyan jellegű létesítményeket, amik szabályozzák a folyóinkat, a vizeinket, összegyűjtjük őket, vezetékeket építünk, eljuttatjuk a fogyasztókhoz, legyen az ember, legyen akár a mezőgazdaság a felhasználókhoz, úgy összességében ezt jelenti a vízépítés munka, minden olyan tevékenység, ami gyakorlatilag ennek a létrehozására irányul. Mi történik a vízzel Magyarországon? Mennyi jön, mennyi marad? Hogy néz ki Magyarországon a víz? Ugye szoktuk hallani mostanában sokszor divatos, hogy több víz hagyja el az országot, mint amennyi érkezik, és ez igaz. Nagyjából, hogy szemléletes legyek, olyan 3,5 balatonnyi vízzel több megy ki a hazánkból, mint amennyi beérkezik. Ugye érkezik a folyókon keresztül, vízfolyásokon keresztül, érkezik felszín alatti vízáramlatokba, és a csapadék. De és Magyarországról, mintha 3,5 Balatont veszítenénk évente. Képzeljük el, hogy 30 Balatonból több mint a 10%-át minden évben elveszítjük, mert annyival több kimegy. Persze ez természetes dolog, tehát ezt nem úgy kell, nem tragédiaként kell megélni, csak ebből kéne minél többet itt tartani nyilván. Ebből a úgy mondjuk negatív vízmérlegből minél többet itt kéne tartani ebből a mennyiségből, ebből a 3,5 Balatonból. Miért megy ki? Azért, mert a határainkon elengedjük a vizet. Erre mondják most úgy szintén egy divatos szó, ez a víz visszatartás, tartsuk vissza a vizeket, amit lehet itt a határainkon belül, kertjeinkben, mert ott kezdődik a víz visszatartás, hogy otthon a kertbe ott tartom, nem engedem ki az utcára, ha lehet, ott szivárogjon be, tápláljuk a talajvizeket, ez a víz visszatartás lényege, nem már csak az, hogy a Dunára tegyünk egy erőművet és tartsuk itt egy nagy zsilippel a vizet. Ugye most még Önben undul, és ez már nyilván a vége, amikor a nagy folyókon ilyen létesítményeket tervezünk, építünk. Mit tesztek ti ehhez hozzá, mint építők? Most még kizumolunk egy kicsit, és aztán megyünk mélyebbre, talajvízig. De egyébként az ott kezdődik, amit a Péter mondta, hogy a háztartások szintjén, ugye már, hogy ne engedjük ki a csapadékvizeket a területünkről, a telkünkről, hogy gyűjtsük össze, használjuk fel. Tehát ez mind olyan dolog, hogy itt kezdődik talán egyén szintjén, vagy háztartások szintjén, és akkor nyilván önkormányzati kistérségi szinten megfojtatódni tud. Hogyha tudunk azért tenni, hogy karban tartjuk a létesítményeket, az árkainkat, hogy el tudjuk vezetni a vizeket, össze tudjuk gyűjteni, ki tudunk építeni akár olyan természetes helyeket, ahol meg tudjuk tartani ezeket a vizeket, akkor már sokat tettünk szerintem. És korábban ennek úgy voltak hagyományai, úgy gondolom ezeket ismét úgy föl lehetne éleszteni, voltak vizitársulások, amik ezeket tényleg karban tartották, gondozták. Szerintem ez az alapja, és itt kezdődik ennek a ilyen jellegű szemléletnek az alkalmazása mindennapjainkban. Speciális Magyarország a földrajzi fekvése, vagy bármilyen más szempontból? Használtad azt a kifejezést, hogy a Kárpát-medence olyan, mint egy lavor. Igen, olyan, mint egy lavor, most ráadásul mára olyan lett, mint egy lyukas lavor. És ugye ez olyan, inkább szitára hasonlítunk, mint lavorra, mert ugye a hegyekből ide érkezik a víz, a Kárpát-medencát, a víz ugye a fizika alapján lefolyik a mélyebb részekre, mi egy medencébe vagyunk, itt körbeölelnek bennünket az Alpok, Kárpátok, egyéb hegykoszorúk, és tulajdonképpen mi ennek az alján ülünk, és ez teli volt vízzel. Ha ránéznénk egy 1800-as évekbe készült térképünkre, egy vízrajzi térképre, vagy bármilyenre, akkor csupa kéknek látnánk. Majdnem annyi a kék, mint a zöld, ami ugye legelők, meg erdők, meg egyebek, majdnem annyi volt Magyarországon a kék rész, úgy kell elképzelni. A Duna-Tisza köze csupa kék volt. Mára meg csupa a száj, ugye azt mondhatjuk. Na ez az, amikor, hogy kiukasztottuk a medencénket, és elvezettük a vizet. Hát meg tettünk is érte, ahogy mondtad, hogy volt egy csapoljuk le a hanságot, csapoljuk le mocsarakat, tegyük termőföldé, tehát alaposan megváltoztattuk azért a környezetet itt az elmúlt
100 évben az elég komoly beavatkozásokat tett az ember azért, hogy ő a saját képére formálja a tájat. Tehát belegondolunk, azért Magyarországon is ilyen grandiózus munkák zajlottak ezekkel a lecsapolásokkal, meg csatornáknak a kialakításával, ahol a vízmentesítettük a tájakat, meg alkalmassá tettük arra, hogy ott mi termeljük be termőföldé, vagy hasznosíthatóbbá tettük, mint ahogy gondoltuk, vagy amilyen korábban volt. Lehet, hogy most meg az ellenkezőjét kell csinálni, vagy vizet kell visszajuttatni a tájba. Most pont másképpen egy kicsit gondolkodni, de ez valójában így történt korábban. Tehát két szemlélet van, az egyik az, hogy mindent bontsunk vissza-vissza a természethez, legyen kék a térkép, a másik pedig az, hogy van egy adottság, és azon javítsunk. Építészetileg, mérnökileg, technológiailag milyen kihívást jelent ez? Budapest ez egy nagyon jó példa, meg a Duna, hogy a Duna meg maga az árvízvédelem az nagyon komolyan ki lett alakítva, ki lett építve az elmúlt több 100 évben. Ugye pont te is említetted, hogy a körút valamikor a Duna folyt a körút helyén, vissza lett szorítva a folyó, ki lettek alakítva a védművek, élhető lett a város. És jól? Igen, szerintem jól. Tehát a Duna tényleg egy jó példa. Belegondolunk, az elmúlt 20 évben milyen komoly árvizek voltak, azért ezek a védművek állták a sarat, helyt tudtak állni, pedig tényleg van, amelyik már 100-150 éves védmű. Tehát elődeink kiépítették úgy a rakpartokon az árvízvédelmi létesítményeket, hogy biztonságot nyújtanak a szélsőséges vízjárásokra. Nyilván építőmérnökként az ember azt gondolja, hogy ez mindenképpen nektek jó dolgok, meg jó projektek. De ugye nem tudjuk már visszaidézni a múltat, tehát most kár is lenne olyan álmokat érdelgetni, hogy próbáljunk teret adni a Dunának a városban. Nem ez a megoldás. Én azt gondolom, hogy amit itt említettünk, hogy a kettő között meg lehet találni azt az utat, és ahol lehetőségünk van rá, hogy igenis vonjuk be a természetet, használjuk a természet adta lehetőségeket építőmérnökként is. Mondjál pár konkrétumot, konkrét olyan projektet, ahol ezt láttad megvalósulni, vagy ezt tudtad te megvalósítani? Ami mindenképpen egy jó példa, amivel kezdtük is, egy közös projektünk volt az Ősdráva vízvisszatartás és tájhasználatváltás, ahogy benne van a nevében is ennek a projektnek, hogy juttassuk vissza vizet a tájba, tartsuk meg, segítsük ezzel a mezőgazdasági célú felhasználást, teremtsünk vizes élőhelyeket, meg adott esetben erre rá tud fejlődni már egy turisztika is. Sokkal élhetőbb, meg szebb lesz a táj. Ha már Duna, itt ülünk a Dunán, meséljetek kicsit a folyóvizeinkről, Dunáról, Tiszáról. Miket csináltatok Dunán-Tiszán, milyen eszközökkel, mert azért amikor mi beszélgettünk először hármasban, akkor olyan gépekről, olyan problémákról meséltél például a folyóvíz kapcsán, a sodrásról, a sárról, a sötétségről, pár megrázó eseményről is, amelyben lehetett rátok számítani, és a Dunához kötődik. Menjünk sorba, nézzük meg azokat az emlékezetes, emblematikus Duna projekteket, amik a nézőknek mesélnek arról, hogy érdemes folyóhoz állni Magyarországon. És kérlek, kapcsolódj be a természeti szempontokkal bárhol az építészetihez, az építésihez. Én két nagyon érdekes projekttel kezdeném, és akkor alulról fölfelé jönnénk ezzel a projektbemutatóval, vagy ilyen projektekkel, amik a Dunát jellemzik, illetve a dunai projektenként emlegetjük. Egy olyan 20 évvel ezelőtt volt egy elég komoly szennyvízfejlesztés Budapesten, és akkor elkészültek olyan létesítmények, amit talán mindenki ismer, a budapesti központi szennyvíztisztító telep Csepel-szigetnek a csücskébe, amihez azért is kellett juttatni a vizeket, és nem tudom, hogy tudják-e itt a nézők, vagy általában a laikusok, hogy a szennyvizek a Duna alatti keresztezésekkel, mint egy kis metróvonalak jutnak el, például a szennyvíztisztító telepre. Nagyon komoly Duna keresztezések készültek alagútépítési módszerekkel, szerintem még a metróépítés előtt, tehát itt a 4-es metróépítés előtt gyakorlatilag már alagútépítési technikákkal keresztezve lett a folyó, több 100 méter hosszúságban, szennyvíznyomó vezetékekkel, Kelenföld és gyakorlatilag a csepeli szennyvíztisztító telep között. Ezek nagyon érdekes projektek, létesítmények. Ezekben úgy részt vettem, meg szerencsém volt akkor egy olyan csapattal dolgozni, hogy ezeket a projekteket szépen meg tudtuk csinálni. Duna közepén is csináltunk olyan jellegű létesítményeket, amik a tisztított víz kivezetését biztosítják. És hogy magában a mederben, még a meder szintjéhez képest is 10 méter mélyre le kellett menni, hát ezeket el lehet képzelni, milyen komoly létesítmények. Ide, bocsánat, beszúrhatok egy gondolatot? Nem, csak annyit, hogy a szennyvíz, amit Attila mond, nagyon fontosak ezek a tisztítók, de például ennek, hogy mi volt az az egyszerű gondolat, amivel elérte azt a világ, németek kezdték,
hogy megtisztítsuk a vizet, és ne engedjük be a szennyvizet, mert ugye régen elegánsan beengedtük, Attila, amiről beszél, az azt, hogy hát tisztítsuk meg, ne engedjük, gondoskodjunk a természetről, ne engedjük vissza. Az az el volt, hogy ki a Duna vizét isz, a saját vizét issza vissza. Megvan a mondat. Ez azt jelenti, hogy magam fölött, ahol én kiveszem az ivóvizet, a fölött kell visszaengednem a szennyvizet. És akkor már, ha szennyezetten engedem vissza, akkor sajnos azt is iszom. És ez az egyszerű gondolat volt az, amitől a folyóink elkezdtek. A német folyók ettől lettek tiszták. Ilyen egyszerű gondolatról. És megcsináltuk mi is. Hát megcsináltuk szerencsére. Igen, megcsináltuk, úgyhogy Budapesten ez teljes körül sikerült, meg úgy egyébként az országban is. Ehhez, hogy ilyen létesítményeket létrehozzunk, ehhez nagyon komoly vízépítési flotta felszerelés kell. Ugye Flotta? Flotta, igen, hát mi így hívjuk, vagy úszófelület. Mint a hadsereg. Igen, mint a hadseregnél, de egyébként a fegyelem is olyan, tehát ott olyan kollégák szolgálnak, vagy olyan kollégák teljesítenek szolgálatot, akik tényleg 0-24 órában dolgoznak ezeken az úszóeszközökön. Ehhez kellenek bárkák, be kell tudni jutni a Duna közepére például. Hogyha elképzeljük, akkor hajókat forgatunk keresztbe, mint teherautók közlekednek be, mint egy kis hidak, kis pontonhidak. De az eszközeink is olyanok, hogy rá vannak telepítve egy hasonló jellegű platformra, mint amin most ülünk, csak éppenséggel a teherbírásában van nagy különbség, mert akár a 10 tonnától a 100 tonnás munkagépek is tudnak fogadni súlyt, hiszen ezekhez a nagy vízépítési, mélyépítési munkákhoz komoly teljesítményű, nagy súlyú eszközpark szükséges. Úgyhogy azt gondolom, ezek a projektek mindenképpen olyan jellegű projektek voltak, ahol ezek a vízépítési képességek ki tudnak domborodni, meg kellőképpen tudjuk őket hasznosítani. Elég egyediek, az igaz. Hát és a búvár képességek is kicsit Igen. mások, mint a természetfotósoknál, filmeseknél. És ami hétköznapi feladat gyakorlatilag, ugye, amit Péter is említett, már az, hogy vegyük ki a vizet. Ugye 2 helyről van vízünk, vagy parti szűrési kutakból, vagy pedig a folyóinkból vesszük ki, amire előbb is utaltál. Oda is kell építenünk a létesítményeket a mederben, amiket, hogyha elképzelünk, általában ezek a folyók nemzetközi hajózó utak. Tehát itt a forgalmat is fenn kell tartani, terelni kell, épp úgy, mint egy autópályán. Itt is nagyon sűrű hajóforgalom van, és ahhoz, hogy mi tudjunk építeni, általában a vízkivétel, vízbevezetés, ez a sodorvonalban történik, Duna közepén, ilyen laikusan mondjam. Ott a legnagyobb a vízsebesség, ott a legnagyobb az áramlás, a legnagyobb a mélység, tehát ezeket a körülmények között kell dolgoznunk. 6-8-10 méter mélyen, vízjárástól függően, mert ez a specialitása a vízépítési tevékenységnek, alkalmazkodnunk kell a vízjárási szélsőségekhez. És ezekben a mélységekben a kollégák búvárok dolgoznak, speciális nehéz búvárok, és akkor nem olyan búvárkodással kell gondolni, mint a Karib-tengeren, hogy mindent látok, és szép halak úszkálnak a környékünkön, hanem nem látok semmit. Hát kinézünk az ablakon, látjuk, hogy a folyó azért iszapos, hordalékos, pláne amikor nagy vízsebesség van, hogy semmit nem látni, ki tudja tapogatni a búvár éppen, amit csinál. Úgyhogy azt gondolom, ennyire speciális képességes tevékenység, amit nagyon kevesen tudnak. Mi ehhez tudjuk biztosítani a feltételeket, eszközparkot, hogy ezeket a munkákat el lehessen végezni. Olyan berendezéseink, gépeink vannak, amik ki tudják szolgálni az ilyen jellegű tevékenységet. 8-10 méter mélyen tudnak kotorni, bontani, építeni egy ilyen platformról. Olyan vezérlő technikáink vannak, amiben látunk a meder alá, látjuk a mederben a tevékenységet a munkagépeinkkel. Úgyhogy ez a fajta felszereltség, és ennél sokkal fontosabb az a humán háttér is megvan ennek a koordinálásához, irányításához. És még egy dolog van, amit behoznék a nézőknek, mert lehet, hogy ezt nem tudják, hogy az az eszközpark, az a tudás, amivel ti foglalkoztok, az még szolgálatra is jó. És most hadd hozzak be azért egy szomorú történetet, most még a folyóknál tartunk. A Hableánynak nemrég volt az évfordulója a katasztrófának, és volt ahhoz is közöttök, meg egy másik hajó kiemeléshez is, de mesélj mind a kettőről kérlek, és hogy mi kellett ehhez. Igen, nem messze vagyunk itt a hajó katasztrófának a helyszínétől, itt a Margit hídnál, ami történt 2019-ben. Ja. Ami még úgy ezzel kapcsolatban fontos szerintem, hogy érdemes kiemelni, előutaltunk itt a szélsőséges időjárásra. Ugye pont akkor biztos emlékeznek itt, akik nézik ezt a podcastet, hogy alapvetően most nem ilyen víznek kéne lenni, hanem jóval magasabbnak. Mert júniusban zöld ár van. Vízépítőként, vagy mérnökként ilyenkor az ember erre számít. De most sem ez van, tehát ez egy jó példa, hogy teljesen megváltoztak az időjárási körülmények. Minden esetre akkor egy nagyon magas vízszint párosult ugye egy komoly csapadékkal, és ebben a környezetben kellett ugye megoldani ezt a mentési feladatot, amihez a mi cégünk
ugye a kész, illetve a mahard úszóeszközöket tudott biztosítani, mert hogy előbb is említettem azt a speciális hátteret, ami kell egy bulvár csapat kiszolgálásához. Ebben a nagy mélységben, ami nem tűnik soknak, az a 8 méter, de egy ilyen zavaros folyóban másodpercenként több ezer köbméteres vízhozammal, csapból 10 liter folyik percenként, tehát most én így hozom a példát. A Dunában pedig mondjuk egy ilyen komoly ár hullám esetén azért 4-5 ezer köbméter másodpercenként. Most már értem. Igen, ami lefolyik. Tehát bődületes mennyiség, ebben kell tudni dolgozni, menteni, a vízsebesség is óriási benne a sodorvonalban. Úgyhogy ilyen körülmények között tényleg speciális eszközvar, tudás, és olyan higgadt kollégák kellenek, akik ezt tudják is kezelni, lelkileg is ezt az egész dolgot. De erről is hallottunk itt a mentésben résztvevőktől is, hogy azért hogy élték meg ezeket a dolgokat. A másik példa, amit említettél, a Szőke-Tisza kiemelése volt. Azt gondolom megint egy ilyen emblematikus hajómentési feladat. Az egy talán 100 évvel ezelőtt elsüllyedt gőzös volt a Tiszán, aminek inkább ilyen műemléki relikvia értéke van. Ugye a cégünk annyit tudott tenni, meg a kollégáink, hogy egy ilyen ballonos technikával, amikor felfújunk ballonokat, és azon kvázi behúzzuk a partról a hajót, ezt csináltuk egy csőlőrendszer segítségével, így a partra tudtuk menteni. Jelenleg a Szőke-Tisza Alapítványnak a tulajdonában van ez a hajó, úgyhogy bízunk benne, hogy majd méltó felújítás után azért mindenki számára ilyen meg lehet majd nézni, gőzgépekkel hajtott lapátkerekes hajó volt a Tiszán egyébként. Úgyhogy mai napig megtekinthető a tápélyi kikötő mellett, aki szeretné esetleg megnézni. Mélységek és magasságok építésében is és közszolgálatban is. Benne vagytok, hogy áttérjünk az állóvizeinkre? Balaton-Velencei tó, mondjuk, hogy a két kedvenccel kezdjem? Kezdjük a nehezebbik dióval, mert mindenki erről beszél. Velencei tó. Mi a helyzet a Velencei tóval? Minek kéne történnie a Velencei tóval? Velencei tónak van egy pekje, hogy nagyon pici a vízgyűjtője. A vízgyűjtő azt jelenti, ahova hullik a csapadék, onnan előbb-utóbb oda bejut. Kárpát-medenceke, amit mondtam, ezért ilyen nagy. Az hegyekből ide jut előbb-utóbb. Tehát várj, ezt úgy Velencei tó, ezt picit, de úgy képzeld el, csak... Hogy ekkora-e, mint egy ilyen bögre, vagy akkora, mint egy rendes leveses tányér? Hát, és akkor széléről megy. a Velencei nyilván nagyobb, de nem sokkal. Most érted, a pici. Duna azért nagy folyó, mert nagyon nagy a vízgyűjtője. A kicsi folyóknak egész picike a vízgyűjtő, kicsi csapadék lehullik, kicsi területről jut bele a folyóba. Ez a Velencei tó pekje. Velencei tónak ez egy pekje, hogy kicsi a víze. De hát, amikor nem hullik elég csapadék, és ilyen nagy melegek vannak, nagyon nagy a párolgás, óhatatlanul bekövetkezik az, hogy a vízmérlege negatív. Egy nyári hónapban elpárolog akár 40-50 centi víz. Most képzeljük el, hogy az mit 30 nap alatt 40-50 centi víz hiányzik. Abból a sekkély tóból, ráadásul még sekkély is. És ezért nagyon nehéz ezt megoldani. És ugyanaz, amit mondtam az előbb, hogy gondolat, hogy bízzuk a természetre, mert a természetnek ez a rendje, hogy időnként a Velencei tó kiszárad. Most az megint egy fontos döntés, emberi döntés, hogy nekünk egyéb okokból, turizmus, egyebek miatt muszáj megmentenünk, és ha igen, akkor mennyi pénzt áldozunk rá, és jön az a szemlélet, amit mondtam, hogy mérnökök, akkor meg lehet oldani, mindent meg lehet oldani, csak mennyibe kerül, és ezt kell mérlegelni, hogy az a beavatkozás egyensúlyban van annak a nyereségével, amit ebből ki tudunk hozni. Szóval ezek a mérlegnyelve, hogy hogyan mérlegelünk, és itt a szakemberek különböző megoldásokat letesznek az asztalra, és akkor valakinek abból dönteni kell. Hova teszed a voksod? Gondolkodtam egyébként nézve a híradásokat, hogy mennyire járul hozzá esetleg az emberi tevékenység, amit említettem. Ez egy természetes folyamat, csapadék egyenleg mérleg. Alapvetően azt gondolom, hogy nagyon komolyan befolyásoljuk egyébként az épített környezet alakításával, és nem a Velencei tóban, hanem mellette, a parton, az építkezéseinkkel, akár egy Balatonra is gondolok, hogy rengeteg mindent építünk, mérnöki létesítményeinket, olyanokat, amiket beledugunk a földbe, beledugunk a talajvízbe. Talajvíz áramlásnak a természetes talajvíz áramlási csatornákat állítunk, meggátolunk, terelünk el. Lehet, hogy ennek is van ilyen jellegű hatása, hogy hosszú távon visszaköszön. Tehát a part körüli építés építkező. azzal, hogy... Az emberi tevékenység, az építünk infrastruktúrát, építünk házakat, építünk utakat, hidakat, felüljárókat, autópályákat, abban a hidrogeológiai környezetben, amiben ezek a tavaink vannak, például a Velencei tó is. Mérnökként volt közöd a Velencei tóhoz már? Úszóműveket biztosítottunk, igen, itt ilyen partvédelmi művek kiépítéséhez, olyan úszóeszközöket, amiről dolgoztak a munkagépek, amik végezték ezeket a part megerősítési vagy partfal megerősítési munkákat.
Átmeneti megoldások vannak, vagy csak szépen megtervezett, komoly stratégiájú, hosszú távú megoldások? Például Én ebben hiszek, a hosszú távú, komolyan megtervezett stratégiába. Tehát ezek a pillanatnyi adok, hirtelen beavatkozok, kitalálok valamit, azok csak ilyen látszat. PR-nak nagyon jók, de nem megoldások. Tehát a vízgazdálkodás az hosszú évtizedek alatt tudunk, amit tudunk a 150 éves folyamszabályozási beavatkozásoknak, ma isszuk a levét. Tehát ezek ilyen hosszú folyamatok, nem megy. A bánya bezárások, amikor bezárták a Nyirádi meg ezeket a bányákat, 15-20 év után újra felteltek azok a karszrendszerek. És újra az lett a baj, hogy forrásokkal teli van, és közben beépítettük, és mindenhol bugyogtak a források egy nagy eső után. És a házak oldalában, meg pincékben megjelent a forrásvíz. Azért, mert a bányászat, hogy már leállt, megemelkedett természetes módon a karsztvízszint. a víz nem vészel, csak átalakul. De ezek 10 évek alatt, 10 évtizedek, évszázadok alatt tudunk változtatni. Tehát most nekünk csak így szabad gondolkodni hosszú távon, mert ilyen azonnali ad-hoc azok szerintem nem. Nagyon gyorsan tudunk építeni, ugye olyan technikai adottságaink, lehetőségeink vannak, hogy gyorsan létre tudunk hozni olyan létesítményeket, amik adott esetben 20-30-40 év után érződik a hatása. Tehát érdekes, mondjuk, ha belegondolunk, hogy régen milyen eszközök voltak itt a vízépítők vagy a vízszint szabályzással foglalkozó kollégáknak a kezében annak idején. Lehet, ők emberöltők alatt építkeztek, és a hatását sem rögtön lehetett érezni. Lehet, hogy most érezzük 100 év múlva. Most viszont nagyon gyorsan tudunk építeni. Mondj olyan projektet, amire nagyon büszke vagy, nem kis részben azért, mert akár technológiailag óriási truváj volt, másrészt, mert 30-40-50 év múlva olyat hoz nekünk, ami a tiszteletet mutatja például a természet és az ember jobb együttműködése iránt. Kikötőépítések. Tehát amikor egy kikötőt építünk, kikötőt fejlesztünk, és ugye Mahardal volt szerencsénk, kicsit átevezve akkor a Balatonra. Így van. Balatonnál kikötőfejlesztési munkát létrehozunk, most fejlesztünk be egy kikötőfejlesztés Fonyódon. Fonyódon, ugye? Igen, Fonyódon, ahol nem csak, hogy megújultak a térburkolatok, tehát a laikus számára is látható az, hogy mi épült, hanem a védművek is picit alakultak azokhoz a szélsőséges időjárási körülményekhez, amik most jellemeznek bennünket. Meg kellett emelnünk a hullámtörőgátaknak a magasságát 20-30 cm-re. Ez nem sok ugyan, de pont ahhoz elegendő volt, hogy kicsapott a hullám, és nem volt biztonságosan hajózható a nagy hajók számára, utasszállítóhajók, kompok számára kikötő. Úgyhogy ilyen jellegű beavatkozásokat végeztünk. Rövid idő alatt, tényleg speciális felszereléssel, úszómunkagépekkel, és ennek ellenére magát a hajóközlekedést fel lehetett tartani, illetve időben tudott indulni a szezonra. Úgyhogy ezek talán ilyen jellegű tevékenységek, amiknek azért hosszú távú hatása is pozitívan lehetett majd érezni, vagy lehet majd érezni itt a... Most én meghallottam valamit ebben a mondatban, amit ritkán hall az ember építőiparban. Tartottátok a határidőt. Igen, be is voltunk szorítva, és több határidőt is tartottunk, minden határidőt tartottunk. Tehát el tudott indulni a kampközlekedés, vagy a hajóközlekedés időben, úgyhogy annak ellenére, hogy emlékszünk, azért most is volt januárban, mondjuk ami ennek lenni is kell, befagyott a Balaton, ha rövid időre is, de ott azért nem lehetett dolgozni, ennek ellenére az is sikerült befejezni. Mire kell még figyelnünk a Balatonnal kapcsolatban, mit kell róla tudnunk? Most a Balaton vízminősége egyébként ugye régen behordtuk a sok napot, naptejekkel, egyebekkel, meg a szennyvizeket bevezettük, ez mára megszűnt. Tehát ma már ilyen típusú szennyezés szerencsére nem jut a Balatonba, most inkább ez az alga kérdés, az egy nehéz kérdés, azt azért még nem tudtuk úgy gondolom megoldani, nem is könnyű, nagyon nehéz. Kína például a nagy részt azzal küzd, világon más országok, hogy hiába van sok vízük, de nagyon sok ezzel szennyezett különböző algákkal. Nem jó minőségű. És ezért nem jó minőségű. Ez a Balatonnál most inkább nekünk úgy gondolom ez kérdés, meg hát nyilván ott is azért ez, ami a Velencei tónál már nagyon erősen látszik, az a Balatont is időszakosan eléri. Tehát a Balatonnak is nagyon kicsi, hát az alából folyik bele víz, meg sok pici vízfolyás nagyobb esőkkor, és igaziból a vízmérlege a Balatonnak is negatív tud lenni. Tehát fontos, hogy elég csapadék hulljon ahhoz a területre, hogy a Balaton is stabil maradjon. Nagyon fontos, imádkozni tudunk még sokszor. Mi a különbség egyébként egy folyóvízen a kikötő és egy állóvízen a kikötő között? Építettetek mind a kettőn, ugye?
Igen, építettünk, a Dunán is, meg a Tiszán is építettünk már kikötőt. Hát a folyóvízben, ahogy említettem korábban, vagy utaltam rá, hogy maga a vízjárás, ugye a folyóvizekben sokkal szélsőségesebb vízjárások vannak egy Dunán vagy egy Tiszán, habár előrejelezhetőek, illetve a vízsebesség az megint egy olyan adottság, ami egy folyóban meg kell küzdeni vele, hogy a víz az folyamatosan járja az útját, folyik elég nagy vízmennyiségekkel, úgyhogy ezek között a körülmények között kell tudni dolgozni, illetve kiszolgálni magát a tevékenységet. Egy tavon az ez sokkal egyszerűbben megoldható, viszonylag szabályozott vízszintek vannak, egy balatoni, ennél a Fonyódi kikötőépítésnél is. Nekünk mondjuk segített jelenleg a tónak az alacsony vízszintje a védművek megépítésében, de az egy jól kiszámítható, még jól előjelezhető vízszint mellett lehet azért dolgozni, ez benne a nagy segítség. Igen, ez egy markáns különbség. Valamikor örül az ember az alacsony. Valamikor az építők örülnek az alacsony vízszintnek. Hajósok nem annyira. Hajósok nem. Igen, hajósok se örülnek, de a fürdőzők, vagy a vízépítő mérnökök. Létrába kell lemászni a hajókra, most már nem lehet is szinten bemenni, lassan olyan alacsony a vízszint a Balatonban is. Mi volt a legemlékezetesebb projektetek? Talán a kihívás miatt, talán az eredmény miatt, talán az eszközök miatt, amit használni kellett, talán az emberi teljesítmény miatt. Hát ha én mondanék egyet, én azért sajnos sokszor visszatérünk, és azért kell ennyiszer visszatérnünk erre a Dráva projektre, mert én ezt egyébként a 90-es évek végén kezdtem el tervezni. Tehát ennek a gondolata onnantól datálódott, az a szomorú, hogy 2021-re sikerült megépítenünk. Tehát képzelj, több mint 20 évig dolgoztunk, mire a gondolatból építmény lett. Ez most egy olyan jó példa, ami adaptálható más helyekre is Magyarországon? Azért gondolom, hogy az, mert az elmúlt 50 évben nem épült ilyen, és oda, ha most lemegy valaki, és megkérdez a lakosokat, polgármestereket, újra az ásott kutakban víz van, a medrekben víz van, a tavakban víz van, amikben eddig kiszáradtak. Tehát most egy vízzel teli látvány fogadja az embert, egy zöld buja növényzettel. És visszatérve arra, hogy mi volt neked a legemlékezetesebb, legkülönlegesebb, legnagyobb kihívás? A legnagyobb kihívás nekem is ez a Dráva projekt volt egyébként, amit is közösen végez, mert nagyon sok minden volt benne. Volt benne mérnöki létesítmény, mérnöki műtárgy, hogy így fogalmazzak, hogy műtárgynak hívjuk mi azokat a ilyen vízgazdálkodási vasbeton vagy beton létesítményeinket, térszín alattiak, vagy éppen vízben elhelyezkedőket, amiket ugye megépítünk, akár egy alapozás, akár valamilyen fajta átemelő. Az biztos, hogy beszélgetvén hallottam a műtárgy szót másképp. Igen, a Drávában építettünk egy vízkivételi művet magában a folyóban. A legnagyobbat. Magyarország elmúlt időben épült legnagyobb ilyen vízkivételi műve, az is. Tehát ez csupa volt ez a projekt. Igen. Aha, és voltak benne olyan részek is, amiről említettem, hogy élőhely megtartás, vízvisszatartás, olyan helyekre kellett besétálnunk, ilyen növényzet, mint ha az Amazonas partján járt volna az ember, annyira el volt már vadulva ott a természet azokon a tájokon, ártereken, a Dráva partján, nagyon gyönyörű vidék egyébként, ahol megint csak létrehoztunk valamit, anélkül, hogy nagyon tönkretettünk volna ott bármit. Tehát, és karöltve a természetvédelmi hatósággal, az üzemeltetővel, a vízügyi igazgatóságokkal, tényleg egy nagyon komoly koprodukció volt, úgyhogy ezért hoznám ide szívesen ezt a példát, mert a legkisebbtől a legnagyobb volt benne minden. Viszont eszembe jutott egy, ami nagyon emlékezetes szerintem sok nézőnek, és még nem hoztuk szóba, csak ha már titeket kérdezlek emlékezetes projektről, nekem is beugrott egy, amikor a parlamentet láttuk sportolók mögött. Az a kép azért szerintem sok mindenkinek megvan a bolygón. Igen. Azt is ti építettétek, abban mi volt? Igen, részt vettünk ott a Batthyányi térnél létesített ilyen ugrótoronynak az alapozási munkáiba. Ugye a Fináról van szó. Igen, a Fináról van szó, hogy nagyon jó példa, mert az úgy beleragadt mindenkinek a retinájába, hogy az ugró kvázi majdnem, mint a parlament tetejéről ugrana, hogyha ilyen jó képeket sikerült elkapni a médiában. Hát igen, annak az alépítményi munkái, hogy a folyóban, vagy illetve a Dunában, ott a Batthyányi tér mellett létre lehessen hozni a rakparton, beépített környezetben egy olyan alapozási feladat volt, amire rá lehetett tenni ezt az ugrótornyot meg a medencét, mert a Dunában volt a medence, akkor tényleg a mi úszóeszközparkunk kellett ahhoz, hogy ennek a megépítését azt végre lehessen hajtani. Ebben a viszonylag szűk határidőben rendelkezés át, meg ebben és ezt kihangsúlyoznám, egy beépített környezetben, ami Budapest, majdnem, hogy a belvárosában. Ezzel azt akarod mondani, hogy nektek tiszteletben kellett tartani azt, hogy én ne kapjak infarktust a rakparton, amit Pontosan, így van. az autómban.
meg azt a beépített környezetet is. Tehát egy rakpart maga már, nem tudom, korábban is rakpart volt, meg mindenféle egyéb létesítményeink vannak a rakpart környezetében, közelében. Vízkivezetés, vízbevezetés, közművek, nagy átmérőjű távvezetékek biztosítják a vízellátást. Ugye ebben a környezetben, közegben kellett ezt a feladatot végrehajtani és előadni. Ugye ez Budapesten egy speciális és nagyon jó példa, amit hoztál. De ha most egyet kérek tőletek, hogy mit üzennétek, mit mondanátok mind a döntéshozóknak, mind az embereknek, a polgártársainknak a vízzel kapcsolatos teendőikről, akkor az mi? Hát én a vízzel, ott a lakos, azt mondanám, hogy mindenki otthon kezdje el, amiről már beszéltünk az elején. Igen, azt mondta például a kertet kulcsra kell zárni, hogy ne menjen el a víz. Igen, így pontosan így van. Minél kevesebb vizet engedjünk az utcára, hogy ott csordogáljon az úton. Ahol meg levisszük csatornába a felszín alá, és tehát még csak semmi jó hatása sincs, csak eldugítjuk a csatornákat, tehát csak kárt okozunk vele. Tehát lakos szinten úgy gondolom ez, politikai szinten vagy magasabb szinten, mondjuk gazdaságossági szinten pedig azt, hogy ilyen nagy együttműködéseket kell kötni. Magyarországon meg én leginkább azt mondanám, hagyják dolgozni a szakembereket. Tehát jó lenne, hogyha elfogadnák a döntéshozók azt, hogy ezek nem hülyeségek. Tehát nem, hogy értetek a szakmátokhoz? Igen, hogy értünk a szakmánkhoz, hogy van itt, akire lehetne hallgatni. Azért a magyar vízügyi szaktudás az régről híres. Magyarországon árvízben nem halt meg az elmúlt 50 évben senki. Németországban nincs olyan év, hogy ne halna meg valaki. Tehát magyar tudás tényleg nagyon komoly, meg azok a létesítmények, a szabályrendszere, egyebek, csak a vízügy mindig azt hajtja végre, amit ugye meghatároznak neki. Ha azt várják el, hogy vezesd el a vizet, akkor elvezeti a vizet a mérnök. Ha azt várják el tőle, hogy gazdálkodj a vízzel, akkor tud gazdálkodni is. És mit mond a mérnök? Hát a mérnök azt mondja, főleg az átlagembernek, hogy az nem olyan egyértelmű, hogy kinyitom a csapot és folyik a víz. Tehát ne legyen senkinek ez olyan általános igazság, hogy folyik a víz. Mert azért belegondolunk, hogy mindenkinek van ilyen tapasztalata, hogy a legrosszabb az, ha nincs víz, akár egy órát is, nem? Tehát áram nélkül kibírjuk, mindent kibírunk, ha lehet, hogy wifi nélkül nem, de hogy víz nélkül nem, az biztos. Tehát nem tudunk vizet venni, mosakodni, főzni, hát az nincs rosszabb. És azért az nem olyan egyértelmű, hogy ahhoz létesítmények meg kell építeni, meg kell valósítani őket. A döntéshozók, vigyázzunk rá. A döntéshozóknak én meg azt üzenném, hogy nem biztos, hogy csak ilyen grandiózus projektekben kell gondolkodni, hanem sok kis projektben, hiszen elég nagy ez az ország, mindenhol van tennivaló, hogy vannak nagy problémák, vannak nagy műszaki problémák, amire nagy mérnöki megoldásokat kell találni, de akár ez a közös projektünk is, amiről beszéltünk, az olyan léptékű projekt volt, ami a sok-sok 100 milliárdhoz képest jóval kevesebb összegből is megvalósítható, lokálisan elég nagy területnek a területen javítja az életminőséget, a természetnek, a lakosoknak, mindenkinek, és nagyon sok fejlesztést tesz utána lehetővé. Úgyhogy én ezt üzenném a döntéshozóknak. Köszönöm szépen. Dolgozzatok úgy, hogy az hasznára váljon természetnek is, és nekünk is, és ne változtassa meg a bolygó mozgását. Köszönöm szépen. Igen, köszönjük szépen is.